Sziasztok, Isten áldjon mindenkit, Szaszétál Baktálé Tavén. Dadó Kincsó vagyok Magyarországról, és ez a zene speciálba megy Romániába, Edvard és Nenitől, a kis hercegüknek, a Leonnak, akiért nagyon hálásak Istennek, és kívánnak neki sok erőt, egészséget, hosszú boldog életet, és Isten gazdag áldással ragyogja be az életét. Amikor lesz 100 éves a Leon, Edvard testvérem, akkor is köszöntsed fel a drága fiadat. Isten áldjon meg benneteket, Tavén Baktálé. És itt mondja az Edvard és Renike a fiúknak, a Leonnak, Tavén Baktálé. Leon fiam, mikor megszülettél, azzal minden rosszat jobbá tettél. Fiam, fiam, elvitted szívemről a bánatot. Hoztál nekem És itt mondja